Üdvözlök mindenkit! Ez itt a Digit Podcast. Személyi László vagyok, a Future-nál vezető partnere, és társam a krimiben Szekér Zoltán, az Odeon Light és a Sailing Hangar alapító ügyvezetője. Sziasztok, jó napot kívánok! A Digit Podcast célja, hogy akit nem elégítenek ki a felszínes cikkek és a hangzatos jelszavak, az közelebb kerülhessen a digitalizáció és az informatika mai meghatározó trendjeihez. Mi itt a mélyére fogunk ásni a dolgoknak. Zoli, közel 40 adásnál járunk, de ha hiszed, ha nem, még egyszer sem beszéltünk a fekete bárányról, a vállalati informatikának a fekete bárányáról, amit röviden ERP-nek, hosszabban vállalatirányítási rendszereknek szoktunk mondani. Azért van ez így, mert ugye folyamatokról kellett volna még beszélni, legalább 17 adás, de hogy így ERP-ről így addig nem. De most már talán megágyaztunk neki, nem? És hát így a mai vendégeinket is ehhez választottuk, akik vállalták, külön köszönet Csorba Andrának, aki segített őket meggyőzni. Faludi Gábor ügyvezető az FITS-től, és kedves Hunor a HRP termékmenedzsere. Ez egy rejtélyes titulus, majd erről még beszélünk. Sziasztok! Sziasztok! Üdvözöljük a hallgatókat! Sziasztok! Gábor, kezdjük már ott kérlek, hogy a hallgatóknak mondd el, hogy mi az FITS. Ez egy magyar vagy egy angol rövidítés? Hát az itt most mindjárt zavarba is jövök alapvetően, hogy alapvetően úgy kerestem cégnevet, hogy valami angol szó legyen, tehát nem is FITS, meg nem FITSA, mert ugye az Magyarországon nem is olyan nagyon jó hangzású, hogy volt ilyen, úgyhogy olyat akartam találni, ami angolul is fog működni, és akkor ez a FITS, ez egy ilyen jó betűszó, alapvetően sajnos benne van a nevem, úgyhogy most erről nem is szabad beszélni, de hogy nem erre hegyeztem ki, hanem inkább arra gondoltam, hogy valami olyan céget találok, ahol illeszkedünk az ügyfelekhez, ami jó megoldást adunk, és azért lett FITS. Oké. Szeretem humánusan megközelíteni a dolgokat, és hát akkor ahelyett, hogy elvárnám, hogy a hallgatóink tudnák, inkább elmondom, hogy az ERP, az Enterprise Resource Management angol rövidítése, és tulajdonképpen az első digitális ikernek is mondhatnánk ezeket, nem? Ki mikor találkozott először az ERP típusú rendszerekkel, és hát milyen nyomot hagyott benne? Zoli, rangidősként. Mikor találkoztam ERP-vel? 2000-ben találkoztam először vállalatirányítási rendszerrel, 2000-től kezdtük az ERP felderítését. Ez egy bank volt, és a bankhoz tartozó egyébként zsíróba menő információkat kellett nekünk ERP-be betagozni, és nem tudom, akkor 35 bankfiókhoz tartozó összes adatforgalomból indultak azok az állományok, amik utána pénzügyi finanszírozásokhoz tartottak. Nyilván ennek az evolúcióját utána az ember átélte különböző programokkal és különböző verziókkal. De rögtön az első az így pozitív élmény volt, vagy egy nagyon az első azért kezdtem el ERP bevezetésben tanácsadással foglalkozni, mert az első bevezetés úgy, hogy mindenki értett hozzá és szakértő volt, nem feltétlenül volt pozitív élmény. És én azt kezdtem el vizsgálni, hogy hol romlott el. Tehát az osztályok közötti együttműködés megromlott az ERP bevezetésénél. És azért romlott meg, mert egy időben azt vettem észre, ugye, és akkor most mi vissza fogunk kérdezni, tehát most úgy mosolyogjatok, légy szíves, hogy visszakérdés is lesz, hogy azt vettem észre, hogy gyakorlatilag elkezdték a saját munkájukat titkolni. Tehát, hogy valójában mit csinálnak. Na itt a visszakérdés, hogy és ti mióta tapasztaljátok ezeket a dolgokat? Hunor, első élmény? Nekem 2014-ben volt az első élményem, akkor kezdtem el alapvetően az IT piac azon szegmensében dolgozni, ahol hát ERP, ügyvitel, tehát nagyjából a ranglétrát így végigjártam a kis számlázó programoktól, eljutottam ugye a Navision per Business Central írába. Igazából az első élményem, tök őszinte leszek, baromi rossz volt. Tehát kattintottam, nem ment, nem volt jó, hibaüzenet hátán. Jellemzően én egy sales per pre-salesként lettem fölvéve az akkori céghez, és megpróbáltam felkészülni egy olyan másnapi ügyfél találkozóra, ahol bemutatok egy folyamatot. És egy nagyon egyszerű történetet szerettem volna, egy szállítólevelet szerettem volna generálni egy ajánlatból, és nem sikerült az Istenért sem, és nem tudtam, hogy miért nem. Tehát ez egy felhasználói, nem egy bevezető élmény volt ráadásul. Hát igen, felhasználóiból indult, és akkor utána egy kicsit jobban a mélyre ástam, és azóta már úgy hívom, hogy perverz módon valamiért vonzódom az ERP rendszerekhez.
Most a Gábor nevet rajtam, de nekem tetszik ez a világ. Tehát szeretek ezekben a rendszerekben dolgozni, szeretem a mögöttes logikát, amit ezekbe belepakolnak, meg azt gondolom, hogy ez egy mély óceánja az egésznek. Tehát nagyon szépen tágítható, és teljesen, szerintem 100%-osan hát egy fél élet kéne ahhoz, hogy mindent megismerjünk. Akár egy BC-ről, most ne is beszéljünk mondjuk a SAP Oracle, tehát a nagyokról. Gábor első élménye? Fú, én azt hiszem, hogy talán ilyen 2000 környékén találkoztam ERP-vel, SAP, egy nagy SAP bevezetéssel. Most nem is bevezetés volt, hanem felhasználó, meg támogatás volt. Egy nagy multinál dolgoztam, és ilyen zöld képernyő volt, tehát úgy mentem oda, hogy egyébként ilyen Windows rendszereket láttam előtte, és akkor itt ennek a multinak a világ egyik legnagyobb cége volt a GE, és ott nekik egy mainframe-en futó ilyen zöld képernyő volt, hát nagyon nem tetszett az egész egyébként, de hogy ezt tök jól elmenedzselték velük a rendszert. Nagyon sokat tanultam egyébként a vállalatirányítási rendszerekről. A mai napig imádom az SAP-t, igaz, hogy nem ezzel foglalkozom, de nagyon, nagyon, nagyon jó, és nyilván abban a szegmensben egy zseniális termék volt. Azért az érdekes kérdés, hogy hol váltottál át a Microsoftra? Igen, majd azt szerintem ide visszatérünk, de nekem még az jutott eszembe, hogy vajon van-e olyan projekt, vállalatirányítási projekt, ami egyébként sikerélmény, boldogság, hormonokat generál, mert szerintem nagyon nehéz ilyet találni. Tehát szerintem a karrierem során néhány van, ahol azt tudtuk utána mondani, hogy mindenki boldog, és hogy mindenki úgy jött el. És nekem mindig az a filozófiám ebben, hogy ez nem tehát egy ERP projekt, ez mindenkinek egy nehéz pálya, mindenkinek az életét megváltoztatja, mindenki félti a saját folyamatait, hogy neki bonyolultabb lesz, megváltozik alatta, tehát nem egy divíziónak, hanem mindenkinek, egy szervezésnek megváltozik az élete, és mindenki úgy megy bele, hogy ez egy defenzíven szerintem. Abszolút, ezzel tökre egyetértek, és azt kellett észrevenni itt az elmúlt időszakban, hogy voltak éppen nem szállunk erre megfelelő mennyiségű időt, és a vezetőség nem elkötelezett. Azt mondja, hogy neki fejlődnie kell, csináljunk valamit. És akkor ebből a valamizésben egyszer csak egy ERP pattan ki valakinek a fejéből, amit be kell vezetni, de a szervezet fizikailag nincs felkészítve rá. Mi a véleményetek erről? Tehát, hogy mikor Nekem erről nagyon határozott véleményem van, és ez egyébként kötődik az első élményemhez is. De és szerintetek milyen a jó ERP? Tehát, hogy számotokra mi az ideális ERP? Most kezdjük Lacitól. Számomra az ideális ERP nulladik pillanatban azt nézi meg, hogy milyen kultúrában van a cég. Nyilván, ha ez egy multinacionális cég, akkor ez egy nagyon nehéz kérdés. Most maradjunk a hazai körökbe, szerencsére itt azért sokan dolgozunk hazai vállalatokkal, itt sokkal egyformább a cégkultúra cégen belül, tehát hogy ezt meg lehet állapítani, hogy ez most egy valóban a magyar és ezáltal a balkáni jellegzetességeket hordozó cégkultúra, akkor ennek egy viszonylag laza struktúrájú és testre szabható folyamatokkal, meg egyszerűbb képernyőkkel működő ERP-nek kéne lenni. Ha viszont a cég olyan típusú, hogy nem tudom, német autóiparba szállít be, és elvárják tőle az ügyfelei, hogy német precizitással és logikával működjön, akkor valószínűleg most is már olyan folyamatai, olyan belső szabályzatai vannak, amik ezt a típusú ERP-t nem csak igénylik, de el is fogadják. A másik, hogy szerintem a jó ERP az változik a céggel együtt. Tehát, hogy az nem jó megközelítés, hogy az ERP az olyan, hogy eddig nem volt, most van, és akkor készen vagyunk. Az ERP az olyan, hogy most már van egy ERP-nk, amivel minden egyes új ügyfélnél, új folyamatnál dolgunk van. Gábor? Minden cégmérethez megvan a megfelelő ERP. Tehát, hogy szerintem nincs rossz ERP, meg az is elgondolkodnék, hogy van-e laza ERP, arról majd beszéljünk meg, hogy van-e laza ERP, mert Excel. Ugye, igen, tehát az is egy jó mondás. Így van. És hogy mindig a megfelelő mérethez el kell jutni, hogy akkor a megfelelő ERP-t választod magadnak, és az lehet, hogy amikor változik az ERP, akkor lehet az egész termék is változik, hogy változik a szervezet. Én egyébként mindig egy ilyen, nekem az ERP az mindig egy ilyen szabályrendszert ad. Tehát én azt hiszem, hogy ha bevezetsz egy ERP-t, akkor azt kapod, nem feltétlenül a termelékenységjavítást is, azt is lehet, ugye? De szerintem nem ez az ászlója annak az ERP-nek, hanem az, hogy megadj. Fogalmaztad meg, hogy valakinek a fejében azért az van, hogy ez azonnal javít. Igen, ezt mindig el kell mondani, hogy ez nem így van. Ez egy ugye, ilyen Churchilli mondás, hogy itt nem ígérünk rögtön álmokat, hanem vért verítéket. Egy ilyen projekt, az szerintem tényleg mindenkit érint, és a rendszert megadja, és azt, hogy te utána a folyamataidat
ugyanolyan módon, ugyanolyan minőségben tudjad adni, és mindenki a vállalatban ugyanúgy tudjon működni, és egyébként a vezetőség meg egybelássa. Szerintem ez az ERP-nek a víziója, és ez nem a flexibilitásról szól, meg a álmokról, meg nem tudom én, hanem ez itt kőkeményen, folyamatorientált, pénzügyileg vezérelt folyamatokat jelent, és ennek a vázát adja meg. Tök jó. Unor? Rácsatlakozok, tök jó, amit mondasz. A tapasztalat az, hogy a legtöbb cégnek, hogyha megnézitek a honlapját, hogy ERP-t vezetünk be, flexibilis, szép, mosolyog neked, kávét főz. Mi a jó ERP? Tehát, hogy én is azt gondolom, hogy a jó ERP igazából az, ahol meg van határozva, hogy ki mit csinál, mindenki nyilván jogosultságoknak megfelelően látja azt, amit látnia kell. Jellemzően, hogy a vezetőknél mindig azt szeretnék, hogy lássák, hogy a cég hogy áll anyagilag, megnézzék az emberek, hogy dolgoznak. Hogyha felhasználóként nézem, én például szeretem, hogyha a gyors billentyűk működnek benne, érted? Mert akkor Ctrl-C, Ctrl-V, és ezen a sémán akkor könnyen, gyorsan tudok dolgozni. Nekem mindig az volt a tapasztalatom eddig, amikor szélszelni mentünk, hogy kicsit, mint a tankönyveket, hogy rárajzolták a nagyon aranyos kis játékokat, de amikor kinyitottam, ugyanúgy tanulni kellett. Tehát, hogy az lesz, hogy elmondjuk, hogy flexibilis, meg szépek a piros csempék, de a nap végén az lesz a fontos valójában, hogy ténylegesen le legyen fektetve a keretrendszer, a szabályrendszer, hogy meg legyenek határozva, hogy milyen folyamatokat hogyan tudunk elvégezni, és ez azért is lehet fontos, ugye az Excel-lel most elviccelődtünk. A HRP-nél ugye mi partnereken keresztül szolgálunk ki végfelhasználókat, tehát mi a végfelhasználókat nem direktben ülünk le velük. Ültem a végfelhasználói oldalon is, ültem partner oldalon is, és amikor arról beszéltünk, és nem csak ERP, hanem ügyvitel, számlázás, bármi, rengetegszer találkozunk azzal a jelenséggel, hogy nincsen egy konkrét ERP, vagy egy olyan rendszer, ami nagyjából, ha nem is faltól falig megoldást kínál, szigetrendszereink vannak, Excelünk van egy online számlázónk, van egy valami CRM-ünk, van egy valami megoldásunk, de igazából ezek nem látják egymást, úgy kell, ugye a nap végén, amikor én meg akarom nézni egy számadatot, akkor hát jó esetben meg tudom nézni 25 kattintásból, rossz esetben nem is tudom megnézni. Hát kérdés, hogy ugyanazt a számot látod a két külön rendszerben, mert inkább ez szokott lenni, ugye? Hogy akkor az Excelben ez van, amit a kolléganő vezet, meg a számlázó, hogy másik pontosan van, és akkor próbáld kitalálni, melyik a jó. Meg az Excelre rámentünk-e? Én hajlamos, hogy csak online Excelekben dolgozom, sok backuppal, mert mindig rámentek, úgyhogy igen. Az eredeti bevezetéseknél az általában dobozos volt. Aztán egy idő után eljött az, hogy akkor lehet választani, hogy van dobozos ERP, vagy vállalatirányítási rendszer, hogy nem bűvszavakat mondjuk mindig, meg van felhő alapú, online működő backuppal, de hogy most már annyira erősen dominálnak a felhő technológiák, hogy ma még ez kérdés, vagy már mindenki csak felhő alapra megy, vagy ha nem, ha még van tere a dobozosnak, akkor ott ez miért maradt meg? Uh-huh. Hát szerintem ugye inkább hívjuk földinek, ugye, vagy földi telepítésnek, ugye? Mert dobozos rendszerekkel most már nagyon keveset találkozunk. Bocsánat, most kiegészítem ezt a dolgot. Dobozos terméket árulnak a CRM-esek. Uh-huh. Tehát minden CRM az egyfajta dobozos termékként kezdi el. Mostanában azt azért nem érzitek, hogy ezeknél a bevezetéseknél ezek a dobozos termékek, ezek egyetlen dologról szólnak, hogy az ügyfélkezelésnek a sales része. És hogy azt gondolja mindenki, hogy a CRM, mert az van a legnagyobb, tehát hogy mi az első Windex, ugye? A Bazin nagy görög Lagzi című filmben a Windex, az mindenre jó. Tehát hogyha van egy CRM-ed, akkor mehetsz a Uri klubba szivarozni, és nekem van CRM-em. Ez ad egy ilyen biztonságérzést. Erről mit gondoltok? Mert hogy ez is ugyanide tartozik. Tehát a dobozos szoftver, amit a Laci kérdezett, versus a felhő, hogy ha CRM, akkor kimehet felhőbe, de ha pénzügy, akkor annak a földön kell maradnia, és nem tudom én egy pendrive-on, amit én hordozok magammal. Kicsit küzdök a dobozos, nem dobozos gondolattal, de hogy szerintem annak a nem flexibilisebb szoftverek, amik adnak egy kész megoldást, és abban a méretben az egy tök jó, mert ugye ha Excelről akarsz elmenni mondjuk valamilyen nyilvántartásra, tehát akarod azt hogy nem ronthatja el a kolléganő, de azért még nem látod azt, hogy ezt rommá fejleszed, vagy hogy a flexibilis legyen hozzád, akkor jó egy dobozos szoftver, vagy azt hiszem, hogy nekem az a dobozos, hogy nem flexibilis, ugye? Tehát mert ez a one size fits all, ezt kapod,
kész, van egy CRM rendszer, ami biztosan tud egy csomó funkciót, de azt nem tudod módosítani, vagy bizonyos keretek között. És akkor azok a rendszerek, amikkel mi foglalkozunk, ezek a Microsoft, Dynamics, Business Central, Mond nyugodtan, Sales, ugye? Ezeket se ismeri senki. Tehát, hogyha most így meg kéne nevezni, akkor mi a különbség például a kettő között? Mi a Central, mi a Dynamics, mik ezek? Ja, tehát hogy a Microsoftnál a Dynamics az egy gyűjtő fogalom, az összes ERP ügyviteli CRM megoldást fedi le, tehát ez a Dynamics termékcsalád, ebben van vagy 50 termék tulajdonképpen a CRM, a klasszikus CRM termékektől, marketing, sales, ügyfélszolgálat, field service, a pénzügyi megoldásokig, tehát komplett ERP-ig, abból van a Microsoftnak raktárkezelés. Tehát a vállalatirányítási rendszert azt nem is definiáltuk, hogy ERP-t vállalatirányítási rendszer, de hogy az klasszikusan az a főkönyv, pénzügy, ilyen klasszikus könyvelések, értékesítés, beszerzés, projektkezelés, supply chain management, minimális CRM, tehát itt szoktak ebbe olyat is tenni, ami így átfedi, tehát ezek a klasszikus ilyen ERP. Kompromisszumos. Igen. És a Microsoftnál ezek a termékek mind olyanok, amik kvázi dobozosak, de fejleszthetőek. Tehát van egy kész megoldás, ugye ő is azt mondja, a Microsoft is, meg nyilván a többi versenytárs SAP is, hogy van egy one size fits all megoldás, ami szerinte a piacnak mondjuk a nagy szegmensét lefedi, valószínűleg arra jó, és ha neked egy picit kilóg, akkor fejleszed, ha nagyon kilóg, akkor nagyon fejleszed, vagy keresd egy célmegoldást. De ezekben vannak általában iparági sablonok is, nem? Tehát, hogy van egy készlet, egy adatkészlet, ami az adott iparágban jellemző. Igen, és akkor szerintem abból is mindig a majority, tehát ugye ez az én mondókám mindig ez a Pareto, tehát megpróbálják lefedni ugye a minimális 80, energiával a 80%-át a piacnak, tehát a gyártásnak is van különböző aspektusa, és akkor azokat, amit tudnak, gyorsan lefedik, és hogyha egy nagyon speciális gyártásod van, akkor már hagynak teret arra, hogy a partnerek, mint mi, tudjunk megoldásokat letenni, és akkor ebből azért egyébként nagyon sok ilyen iparági megoldás született. Szerintem egyébként ez a Microsoft termékeknek az egyik, nekünk partnereknek, meg talán a vevőknek is a nagy előnye, hogy van lehetőség a partnernek egy iparági megoldást letnénk, tehát ha egy nyomdaiparra nem lő mondjuk a Microsoft, mert nem lő, mert ez egy viszonylag speciális kérdés, akkor van olyan partner, aki tudott egy iparági megoldást letenni, és az ügyfélnek akkor gyakorlatilag nem kell velünk lefejlesztetni mondjuk egy nyomdaipari megoldást, mert hát az botrány azért egy ilyet megcsinálni, kitalálni, fenntartani, hanem van olyan partner, aki csak erre specializálod, és mi néhány kattintással, tulajdonképpen, hogyha a felhőben vagyunk, akkor néhány kattintással, kvázi mint a mobil applikációdra, ebben nagyon robosztus, nagyon szigorú rendszerbe gyakorlatilag így be tudod tenni, és csak be kell vezessük. Tehát szerintem ez az egyik nagy előnye talán ezeknek a rendszereknek is, meg a felhőnek is. Ki kell egészítenem a kérdést, és mindenkinek szól. De a Microsoft, akkor jól értem, hogy tud ilyen low-code, no-code rendszerű hozzáadott értéket is ebben a Dynamics-ban? Mert ez úgy ugye nagyon népszerű, tehát ez a következő, tehát hogy megjön a CSS, szép ruha, öltön, nyakkendő, szép autó, és akkor mindent tudunk. Mi mindent tudunk, és low-code, és hogy nem kellünk hozzá, és hogy ezt ön is meg tudja csinálni. Ugye ezekkel a szövegekkel szoktak érkezni. Igen. Ez így van, ez abszolút így van. Amióta elkezdtem a karrieremet, így van, nem? Tehát, hogy amikor ennél a GE-nél dolgoztam, akkor mindig minden Excel makrokba volt, meg Access applikációkba, hogyha ezekkel nem tudom, találkoztatok-e, de hogy az informatikán azért hullott a hajunk, hogy tudjuk majd az a jó kis makró, igen. Igen, azt a szuper rendszert, amit a pénzügyen a pricing modult valaki megcsinálta Accessbe, hogy fogjuk ezt majd informatikailag támogatni, meg hogy konvertálják át applikációra. Szóval ez akkor is megvolt, akkor az a low-code, no-code, most azóta ugye a Microsoft egy újabb termékcsaládot hozott ki, ez a Power Platform, és ez én nekem nagyon kedves ez, mert én nekem nagyon tetszik, hogy majd visszatérek arra, hogy mit mondunk mi szélzesként, de hogy nekem nagyon tetszik az, hogy amikor mi ERP-t adunk el, akkor mindig az volt, hogy meg felmérjük a folyamatodat, akkor ezt majd mi leprogramozzuk, az én embereim, és akkor megcsináljuk, és akkor ott azért mégis én voltam az, aki ezt a utolsó 20%-ot mellettettem, és amit nem tudtam, vagy nem akartam, vagy nem értem meg, akkor nyilván nem adtuk oda az ügyfélnek, és akkor volt az, hogy ő majd akkor valamit kitaláljon. És most ez a Power Platform, ami rengeteg terméket
tartalmaz, itt az integrációtól, a mobil alkalmazásig, a chatbotokig, vagy akár a Copilotig is. Ezek olyan önkiszolgáló termékek. Tehát, hogy tudok adni neked egy pecabotot, és nem egy halat, ezt szoktam mindig mondani, hogy ez nekem olyan tetszik, hogy megtanítalak. Tehát van olyan, több olyan ügyfelünk van, ahol alapvetően elindítottuk őket valamilyen oktatási úton, meg workshop jelleggel, elmondtuk, hogy hol vannak a keretek, és ő tud haladni magának, össze tudott rakni egy leltár alkalmazást, egy szabadság alkalmazást, rengeteg alkalmazást tudnak tenni, és ez összekapcsolódik az ERP-vel, meg a CRM-mel, és mi akkor jövünk egyébként tényleg, amikor valami nagyon bonyolultabb technikai kérdés van. Szóval én szerintem ennek van létjogosultsága, vannak azok az ügyfelek, akik hajlandóak ebbe embert tenni, energiát tenni, és nem csak a nagyok, szerintem azért itt rengeteg dinamikus kis középvállalata találkoztunk, ahol ők ebben nagyon motiváltak, és egyébként ez engem is nagyon motivált. Ez, hogy látom, hogy milyen kreatívak tudnak lenni az ügyfelek, és nem mi, sokszor mi nem is tudunk olyan kreatívak lenni, mint ők, és hogy ezt a termékcsalád ezt megadja nekik alapvetően. Ugye a kulcsszót azért azt kimondtad, hogy tehát a low-code, no-code, ezzel talán nem is tudom, egy jó 8 éve találkoztam először, és néztem is, hogy ez tök jól hangzik, ehhez viszont kell a segítség. Tehát nyilván, amit te is mondtál, hogy én, hogyha odaülök zéró tudással, bármi kódot életemben nem láttam, nem fogom tudni összekattintani. Tehát ahhoz azért az kell, hogy ott legyen mondjuk egy olyan partner, aki látott már ilyet, csinált már ilyet, és ugye te már tartottál webinárt is nálunk a HRP-ben, ahol konkrétan egy mini applikációt raktál össze. Nekem a kedvenc aspektusom az egészben az volt, ez egy kőkemény szakmai webinár volt, itt tényleg csak azok a nagyon jó értelemben elvetemültek ültek be, akit ez tényleg érdekel, és aki élvezi, hogy elolvassa a kódot, és a betűkben látja az értelmet, és a Gábor valahol elakadt. És hát nem kicsit vakarta a fejét, és akkor, ja igen, ez volt a probléma, és megtalálta egy 5 perc nyomozás után. Na most, hogyha nincs ebben tapasztalatod, akkor soha nem fogod megtalálni. Tehát azért azt kell, hogy hogy legyünk fairek, ezt azért el kell mondani, hogy low-code, no-code tök jól hangzik, de kell azért oda segítség. Aztán persze megtanulható, van HRP partner is, aki kb. Autodidakta módon most már egész ügyesen elboldogul a Power platformba. Visszatérve még a dobozos kérdésedre, még egy dolog az bennem maradt, hogy a dobozos szoftvereknél, hogy a dobozos szoftverek, tehát én azt látom, hogy a partnereink nagy része, ugye mi körülbelül a Business Central ERP-be vezető, meg a Dynamics-be vezető partnerekkel dolgozunk. Mindenki próbál egy icipicit specializálódni, egy picit a piactól különállóan elindulni, és elindult itt is a kérdés, hogy Business Central dobozosítsunk-e, CRM-et dobozosítsunk-e, lehetséges, megpróbálható. Én a nap végén mindig arra jövök rá, hogy a dobozos megoldás, ez a user easy. Tehát odaadom, ez van, ezt használod, ha pedig hozzá kéne nyúlni, akkor csengetni fogsz. Az viszont fölmerül a kérdés, hogy akkor az már dobozos-e. Szerintem már nem az. Laci, a viszonyításnak ugye foglalkozol egyfajta ilyen termékkel, ami ilyen vállalatirányítás, meg projektmenedzsment, meg most nem akarom megnevezni, de hogy viszonyításképp te hol látod a különbséget? Mert én úgy érzem, hogy az is egy ilyen típusú, hogy belépsz, az készen van, tudod használni, de hogy abban például a folyamatokat ezek alapján így hogy lehet jól összerakni, vagy mi a különbség igazán? Szerintem nagy különbség van egy vállalatirányítási rendszer, meg egy ilyen feladatmenedzsment eszköz között, ezt a piac így nevezte el, hogy feladatmenedzsment, vagy akár projektmenedzsment, csak itt nem a Microsoft Projectre kell gondolni, ami egy ilyen vízesés modellszerű nagy vállalati gondolkodás, hanem egyszerűen az, hogy ki mit csinál. Tehát, hogy vannak kollégák, akár belső, akár külső, akár még projektben partneri kollégák, és vannak feladatok. És akkor azokat tudjuk egy kicsit struktúrálni, hogy alfeladat, normál feladat, meg feladatlista, meg nem tudom. És ezek a dolgok, ezek abban nagyon jók, mindenki látja, hogy ki mit csinál, nagyon gyorsan lehet delegálni, nagyon jól lehet követni, hogy ki hogy halad, ki van túlterhelve, stb. Bele lehet vinni egy pici folyamatot, akár meg egy pici automatizációt, meg AI-t, de azért ez nem egy vállalatirányítási rendszer, abban az értelemben, hogy nem alkalmas igazán ügyfélkezelésre, főleg ügyfélszolgálatra nem. Meg lehet erőszakolni, de az akkor ilyen nagyon KKV szinten fog maradni. Annál jobb, mintha semmi nincs, vagy mintha papíron van, de nem olyan struktúrált, nem lehet annyi adatot jól tárolni benne, stb. Nem lehet benne jó készletkezelést csinálni, tehát hogy vannak a pénzügyről nem is beszélve, ez mind nincs egy feladatmenedzsment eszközben, ez másra jó. És
kifejezetten én is azt szoktam mondani, hogy ha van már vállalatirányítási rendszered, azért gondolkozzál, hogy egyébként a kreatív munkához, meg a napi operációhoz nem kéne még feladatmenedzsment is. Azért szerettem volna, hogy ezt a Laci elmondja, mert egyikőtök sem beszélt a feladatmenedzsmentről. És bocsánat, még vissza is adom a szót, csak itt is szeretném megkérdezni, hogy és a feladatmenedzsmentet hogy lehet? Mert az nem egy core vállalatirányítási kérdés. Amikor van sok ilyen ismétlődő dolog, azt nem feladatmenedzsment rendszerbe kell rakni, hanem vállalatirányítás rendszerbe. Nem biztos, hogy lesz időm ezt megindokolni, de nem. Ja, Digit Podcast, tehát annyi időnk van, amennyit szeretnénk. Volt már rá példa, hogy másfél órás adást raktunk ki. Jó, de hogy a sok ismétlődő és akár sok ember által végzett pool feladatokat, azokat célszerű vállalatirányítás rendszerbe rakni, mert akkor az vezeti ezt a folyamatot. Amikor egyedi feladatok vannak, vagy csak részben ismétlődik, vagy nincs több kell, csak egy van, aki ilyeneket csinál, tehát hogy akkor az nem valószínű, hogy jó célszerű annyira rigid rendszerbe rakni. A feladatmenedzsment eszközöknek pont az az előnyük, hogy nagyon rugalmas eszközök. Az ERP rendszereknek pont az az előnye, hogy nagyon vagy közepesen, de rigid rendszerek, még erre a gazdaságra úgyis visszatérek. Egyébként meg amit mondtatok itt, a low-code, no-code, az bennem is fölmerült, amikor készültem az adásra. Szóval, hogy amikor kezdtük a szakmát, nagyjából egy idősek vagyunk azért, akkor még ezt a legtöbb helyen ilyen end-user computingnak hívták, ahogy Gábor is mondta, hogy makrók vannak, meg Excelek, meg ilyesmi, és hogy azért hívták végfelhasználói számítástechnikának, mert hogy voltak olyan felületek, amiben informatikuson kívüli emberek is, kb. Bárki a cégnél, ha nagyon lelkes volt, akkor megtanulta, és akkor megoldott valamit, de az sokszor csak az ő gépén futott, vagy egy fálban volt, amit át lehetett másolni a másik gépre, de ha ott hozzányúltak, akkor az elődő gépen nem látszott, tehát hogy voltak ilyen pontok, ahol nagyon komoly operációs kockázat volt az, hogy megsérül-e a fájl, elmegy-e a kollega a cégtől, aki értett hozzá, és így tovább. Na és az a kérdésem, hogy a mai szebb megfogalmazásban, ugye low-code, no-code-nak hívott megoldások, azok ilyen operációs kockázatok szempontjából jobbak, mint a régi makrós világ? Szerintem ez egy nagyon jó mondás, amit mondtál, hogy rigid, az ERP az egy rigid, ugye? És hogy a vállalat egy része az egy nagyon rigid módon akar működni, szerintem ez egy érték, tehát nekem, mint vezetőnek ez fontos, ugye? De hogy én ugyanúgy tudjak árazni, és ugyanúgy számlázak, és tudjam, hogy mennyi az önköltségem, és hogy kész van. Ez egy rigid játék, és ezért, amikor az ERP-t bevezetünk, akkor általában erre koncentrálunk, szeretnénk mi, mert nekünk ez az eszközkészletünk, és egyébként a végfelhasználó, vagy a vevő, az alapvetően nem így működik, tehát neki van az a vágya, hogy legyen rigid, de neki az a vágya, hogy az egész problémájára adjak megoldást, az egész vállalat irányítására, de nyilván alapvetően mondjuk az a rendszer, amit 20 évvel ezelőtt láttam, SAP-t, az kimondottan arra koncentrál, hogy ezt a rigid problémát megoldja, és szerintem az a zseniális talán, ugye, vagy azt szerintem a remény, hogy a Microsoft termékek, vagy a Microsoftnál vannak olyan termékek, hogy kimondottan ezekre a nem rigid dolgokra adnak megoldást, egy feladatkezelésre, nem is olyan milyen rendszert vezetve, de biztos az is jó. A Microsoftnak is van akkor alapvetően feladatkezelője, CRM, tehát ami kevésbé ilyen rigid, és a kettőt nagyon könnyű összehozni. Egyrészt dobozból vannak integrációk a levelezésemre, a feladatkezelőmre, a planneremre, a taskokra, tehát gyakorlatilag ez a rigid rendszer ki tud nyúlni már most, és oda tudja tenni neked a feladataidat az Outlookba, vagy a telefonodra, mobilon is eléred, és ez így össze tudom hozni ezt a két világot. Ami nem teljes megoldás, mert általában a nem rigid rész az egy nagyon nagy blur, ugye, az egy nagyon nagy nem definiált halmaz, és minden cégnél más és más egy feladatkezelő, de azért mégis a lehetőség adott, és szerintem ez zseniális, azt hiszem, hogy ahhoz képest, amit 20 évvel ezelőtt láttam, hogy most olyan megoldásokat tudunk adni a vevőknek, ami nem csak a rigid problémákra ad, hanem a vállalat szervezésre, folyamatszervezésre is. Engem az, amit a Laci mondott, hogy a fájlt cserélgetjük, odaadjuk, visszatesszük, itt változtatok, ott nem változtatok, ezen a felhő mindenképpen egy megoldást fog nyújtani. Tehát technológiailag már nem tudok úgy módosítani jól szabályozott keretek között, hogy csak nálam látszik, nálad nem látszik. Ennek van egy elég komoly validációs folyamata. Ugye, hogyha a Microsoft App Source-on keresztül, a Microsoftnak a saját kis tárhelyére töltesz föl, ott nagyon szigorú szabályai vannak a Microsoftnak, hogy egy applikációt te mi alapján tudsz föltölteni, mi kell benne
benne legyen, van ennek egy validációja, hogy nem vírus, meg stb. Úgyhogy ez a fajta aggály, hogy én a kis on-prem gépemen megmódosítom, és akkor majd ez eltűnik, ez szerencsére azért itt már teljes mértékben ki van küszöbölve. Erre akartam még rákötni, hogy ugye úgy kezdtem a karrieremet ezelőtt nem tudom hány éve, ugye 20 éve, még itt a G-be, hogy volt az a kollega, aki összerakta Angliába a komplet G-nek, vagy annak az üzletágnak az árazását Access-be, és így senki nem merte se kirúgni, se megkérdezni, se beszólni neki, mert hogy alapvetően, hogyha Phil nem fog segíteni, akkor nem fog tudni beárazni a termékeket, és akkor az egyik projektem az volt, hogy ki kellett menni Philhez, és akkor jóba lenni vele, és megpróbálni ezt valamilyen programozott környezetbe átozni. Ez egy borzasztó kitettség amúgy. Ezt utáltam, és ezt amúgy, bocsáss meg, hogy a szabadba vágok, de ezt például látom a mai napig bizonyos ügyfeleknél, akiknél beszélgetünk arról, hogy ha most bocsánat, hogy így fogalmazok, de az idős bácsit elcsapja a vonat, vagy bármi történik vele, megállt a rendszer, mert nem tudok számlázni, valami törvénymódosítás van, nem fog neki megfelelni. Ő az egyetlen, aki él és mozog és érti azt a kódot, aki fejlesztette. Ez a fajta kitettség, ennek el kell, hogy tűnjön egy olyan vállalatkozás életéből, amelyik hosszú távon szeretne működni. Az a nehéz ebben, és most, hogyha megengeditek, akkor egy kis tapasztalatot ezzel kapcsolatban. Ugye akkor, amikor mondjuk 4000 ember dolgozik egy cégnél, és van egy Philed, egyébként ennek a működési elve az mondjuk 6 különböző üzletághoz tartozó, minden nemű pénzügyet érint, egész más perspektívába tudja helyezni. Tehát amikor a cég működéséhez nagy számok tartoznak, akkor ehhez nagyon óvatosan kezdesz el hozzányúlni, mint vezetőség. És ugye a gyakorlati tapasztalat az, hogy ugye beszéltünk arról, hogy mennyire rugalmas és rugalmatlan a szervezet azzal kapcsolatban, hogy bevezetünk egy vállalatirányítási rendszert. 2 példát szeretnék elmondani. Az egyik példa az, amikor hallgatott rám a vezetőség, és gyakorlatilag egy 3 éves programon belül valósítottuk meg a szoftvercserét, ami 1980 óta működött. Oké? Tehát 1980 óta jogosultságokkal, mindennel együtt szolgált ki körülbelül 70 000 embert és 4000 munkatársat. Ehhez nem nyúlunk hozzá. Ehhez kellett ez a 3 éves ciklus, ahol fölkészítettük a szervezetet, meglettek azok a vezetők elkezdték megérteni a saját folyamataikat, ehhez külön szervezetfejlesztési programot tettünk előtétnek arra, hogy lecseréljük később magát az ERP-t. Lett egy utódlási folyamat, ahol Philt arra szerettük volna rávenni, hogy működjön velünk együtt ebben az utódlási folyamatban, hiszen ő is érezte, hogy már inkább nyugdíjba akar menni, és inkább egy tanácsadói szerepre készítettük föl. Ami nagyon szerencsés volt, és gyakorlatilag 3 év lezajlása után az ERP csere is megtörtént, és most az egyik piacvezető cégről beszélünk. Ez egy nagyon jó példa. Milyen a másik? A másik példa az egy örülök, hogy van ilyen egyébként. A másik példa az arról szólt, hogy elmondtuk, hogy nagyjából így lehet megcsinálni ezt a dolgot. Ők türelmetlenek voltak. A 6 tulajdonosból 3 egyáltalán nem értette egyet ezzel a folyamattal. A végeredmény az lett, hogy miután a folyamatfelmérés, és nálunk egy folyamatfelmérés, ez több dimenzióban történik, ezt a HRP partnernapon meg szoktam mutatni a prezentációban. Ők teljesen más aspektusból közelítették meg ezt a szervezetfejlesztés kihagyását, illetve ezt az ERP bevezetését. 3 éven keresztül zuhanó repülésbe mentek át. 3 év után egy nagy tisztogatást csináltak a vezetőségben, elővették az általam otthagyott tervet, és most egy konferencián találkoztam a tisztelt úriemberrel, és hát gyakorlatilag ez alatt a 2 év alatt megdublázták a forgalmat, és lecserélték azt az ERP-t. És azért ez szerintem egy jelentős, alátámasztása annak, hogy annak a hozzáadott értéke, amit mi csinálunk, az bár első körben, mint amikor tanácsadóként kimentek, és megpróbáljátok meggyőzni az ügyfelet, hogy figyelj, van egy pénzügyi rész, az rigid, ugye? De van egy feladatkezelő rész, ami meg lehet rugalmas, de hogy egyébként tudjuk, hogy kik vannak a cégben, és mit csinálnak. Mert arra, és itt a kérdésem ismét, ezt most Lacival kezdjük, hogy akkor, amikor, mert ugye tanácsadásban Laciék is csinálnak ilyet. Mit szokott a jellemző ilyen felismerés lenni, hogy oda mentek egy céghez, és folyamat, ugye ez a kedvenc szavad. Mi a meglátásod? Hogy odamész a céghez, jó napot kívánok, milyen folyamatok vannak?
Ez egy kétféle választ eredményező kérdés. Az egyik, azok a cégek, ahol ilyen ERP-k működnek, azok azért tudják, hogy vannak benne folyamatok, és akkor azt mondják, hogy hát ezek. Ami igaz, mert azok a folyamatok benn vannak a cégben, a részben viszont más folyamatok is vannak, amikre így első nem szoktak rámutatni. Azokat külön más kérdésekkel megpróbáljuk megtalálni, meg hát nyilván ugye van egy folyamatlista szakértő fejében, az én fejemben is, hogy akkor CRM, a belső megrendelésre, külső szállító kezelésre. Tehát, hogy van egy 10-20 lista, és akkor azokat végigkérdezem, hogy na, és akkor ezek mi van, és nyilván egyszer nem lehet mindennel foglalkozni, de hogy a másik típusú válasz, akinek még nincs ERP-je, és azért sok ilyen cég van, ott először el kell magyarázni a kérdést, ezt tudjátok, és akkor megértette, hogy az folyamat, hogy mi történik akkor, ha jön egy e-mail kérdés, meg az is folyamat, hogy mi történik akkor, amikor elfogy a víz, és akkor rendelünk vizet, és akkor így szintek vannak, hogy milyen fontos egy folyamat, és akkor utána el lehet kezdeni beszélgetni erről, hogy hát oké, akkor igazából én nem tudom, de most úgy végig tudom gondolni, és akkor végig akarod, nem akarod végig gondolni, és a többi. Abban a pillanatban, hogy behozom ebbe a cybersecurity kérdést, 914 darab kérdésre kell válaszolni a folyamaton belül, ahhoz, hogy a kiberbiztonságról tudjunk beszélni. És ezért kérdeztem ezt a folyamat dolgot, ez nem is feltétlenül így kapcsolódik ide, de a kiberbiztonságot, ezt ugye, azt gondolom, szeretjük. Hogy szeretjük, és az én feladatom megemlíteni. Mi a gondolat ugyanerre a folyamatos kérdésre? Ha a cybersecurity kapcsán nézném, akkor szerintem még oda visszanyúlnék, hogy szerintem még kettővel visszanyúlnék, hogy szerintem Phil, amikor megcsinálta ezt a megoldást, akkor az egy értéket teremtett a vállalatnak. Tehát az nem öncélú volt, nem magát akarta értékesíteni, hanem látott olyan gapeket, olyan hiányokat, amiket a ERP nem fedett le, vagy nem volt üzletileg még értékes, vagy nem jutott oda az informatika, és akkor ő a saját kreativitásával összerakott valamit, ami aztán akkor nagyon sokat teremtett, és később egy ilyen rizikófaktor lett, ugye? Tehát szerintem szerintem értékeljük ezeket, hogy egyrészt mindig változik a folyamat, és ezeket nagyon nehéz informatikailag lekövetni, és akkor jók ezek a low-code, no-code valamilyen megoldások, amik ezeket a lukakat betömik, csak később arra vissza kell menni, és akkor be kell foltozni a lukat, át kell menni az informatikának valahova. És szerintem nem is van a többi low-code, no-code rendszer, de a Microsoftban most ezekre azért vannak megoldások, tehát van adatszivárgás védelem, nem tudsz csak a te gépedet telepíteni, itt minden egyébként auditált, minden jogosultsággal kezelt, tehát hiába tettél össze egy applikációt, azt én, mint informatikus, meg tudom mondani, hogy te kapcsolódhatsz mondjuk az Excelethez, vagy kapcsolódhatsz a SharePointhoz, vagy a CRM-hez, vagy nem. Tehát ez később transzparensé válik. Ugyanúgy van az informatikának ezzel feladata, de legalábbis a mostani low-code, no-code rendszerek vizibilisek, központilag átláthatóak, és akkor könnyebb feltérképezni azt a folyamatot, amit egyébként a Phil összerakosgatott. És ebben szerintem ott van a security is, hogy akkor itt mindent látok, mindent tudok auditálni, és meg tudom mondani, hogy te milyen adatokat vihetsz el. Viszont fél időbe járunk. Nem tudom, hogy ki emlékszik rá a hallgatók közül, hogy mi volt a személyes szál az első adásunkban. Esetleg Zoli, te emlékszel rá, hogy a legelsőben mi volt? Nem tudom, mert általában a filmeket szoktuk. Nekem meg kellett nézni, de úgyhogy én előnyben vagyok, megnéztem. És arra gondoltam, hogy ha ez így van, akkor biztos föltehetem újra. El se kéne mondanom, hogy egyébként ez már volt, mert úgysem tűnik fel senkinek. Szóval, hogy szoktuk egy-egy szakmai kérdésre mondani, hogy hát olyan ez, mint a biciklizés, nem lehet elfelejteni. Ha egyszer megtanultuk, akkor menni fog. Ha egyszer megtanultuk Phil Access-ét, akkor utána tudjunk benne dolgozni. Ti hogyan és mikor tanultatok meg biciklizni, illetve most milyen szerepet játszik az életetekbe? Fú, hát én emlékszem, hogy az unokabátyámmal mentünk az utcára, tehát szerintem nem sikerült a 3 kerekűről átmenni, legalábbis gyerekkoromban, kisebb gyerekkoromban, és az unokabátyám tolt végig egy bottal ott az utcán, ahol ott felnőttem, és hát elég sokszor eltaknyoltam, ugye? Ügyesen rá is segített egyébként, hogy egy kicsit felvarultam, de aztán nagy nehezen sikerült megtanulni, és manapság nagyon keveset biciklizek, de azért így próbálunk, többet futok, meg egyebet sportolok, de hogy a cég azért próbálunk így biciklizni, és akkor most
tavasszal voltunk a Balaton körül 2 nap alatt, most majd ősszel szeretnénk 1 nap alatt, reggel indulunk, és este visszajövünk, tehát most ez az én biciklizési sztorim. 2 éves koromban bicikliztem, de ez csak egy régi képen bizonyítja, mert én nem emlékszem erre. Amire viszont emlékszem, az kb. Ilyen 4 éves koromban lehetett. Még volt az a régi bicikli, tudod, ami így összecsukható volt. Nem tudom. Camping, de jó volt. Igen, ez volt talán a márkája. És azért olyan nagyon-nagyon emlékezetes ez az esemény, mert olyan borzasztó nagyot estem, hogy a mai napig azon emlékszem. Van még a régi városomban, ahol laktam, ott van a városi park, és egy ilyen nagyon meredek útvízbe. Azt azért már azóta így finomították, tehát most így láttam, hogy most már nagyon gyerek meg bicikli barát az egész történet, de ez 90 én 5-6-ban ez nem így volt. És még a mai napig azt néztem, hogy már nincs meg az a spot, ahol konkrétan neki mentem a fának, de hogy ez az élmény ezért maradt meg annyira, mert annyira neki mentem, hogy összecsukódott a bicikli is. És ne! És nem, tehát igazából nem emlékszem rá, hogy olyan komoly sérülés sem lett volna belőle, tehát nem tört el sem, meg bármi, de hogy így megvan a biciklizés, bár ez nem szekte kedvem, tehát hogy nagyon-nagyon sokáig bicikliztem. Amióta Budapesten élek közel 20 éve, hát tök őszintén én itt nem nagyon szeretek biciklizni. Nincsen bajom a biciklis kultúrával, de alapvetően nincs úgy komolyabb problémám, amióta bicikliutak vannak és használják is, de hogy én például nem tudom, valahogy van bennem egy ilyen félsz, látom az autós kultúrát, látom a biciklis kultúrát, és látom a gyalogos kultúrát, ahol élek gyakorlatilag napi szinten. Igen, ez egy nagyon érdekes dolog a kultúra. Egyszerűen magyarázták nekem, hogy Párizsban van ugye ez a hatalmas 16 sávos körforgalom, ahol nincsenek lámpák, tehát körforgalom, és hogy ott van a legkevesebb baleset Párizsban. Azért, mert mindenki úgy megy bele ezzel kicsit gyomorgörcs, kicsit adrenalin koncentrációval, hogy figyelnek egymásra az emberek. Mert tudják, hogy másképp nem fog menni. És ugyanez Indiában, vagy más ázsiai helyeken, tehát azért nincs nagyon baleset ebből a látszólag kaotikus közlekedésből, mindenki figyel a másikra, mert tudja, hogy nincs senki, aki helyette majd megmondja, hogy te mehetsz, te meg nem. A biciklire nagyon egyszerű 2 történetet azért hadd mondjak el. Én nekem Csepel biciklim volt, ilyen kiskerekű, amikor még 5 évesen tanultam, és ilyen közös udvaros házban laktunk Dunakeszin, és körbe-körbe mentem a közös udvaron, és úgy tanulgattam. Tehát gyakorlatilag mindig kanyarba voltam, tehát ez az egyenes menés, ez később jött csak, de hogy ezen a körön is nagyon könnyű volt elesni. És nekem részben ez az emlékem, vagy ezen az emléken keresztül tanultam meg, hogy én egy küzdőtípus vagyok. Hogy nem érdekel, hogy elesem, meg nem sírok, de hogy túl akarok lenni ezen az állapoton, és már ülnék föl újra. Addig, amíg nem megy. Ennek azért vannak árnyoldalai, ezt most ilyen pozitívan mondtam el, de nyilván azért ez magában hordozza azt is, hogy önveszélyes tudok lenni ilyen szempontból, keveset alszom, amikor nincs meg az, amit meg szeretnék csinálni, de mindegy. Tehát, hogy azért ez lépcsőről lépcsőre az önismeretem része, csak ezért mondom a biciklizést. Nekem is volt nagy balesetem egyébként, szintén talán 6-7 éves lehettem, amikor neki mentem egy villanyoszlopnak. Abból van itt egy pici nyom, nyilván most a kamerákban nem látszik, és ez meg megtanított arra, hogy azért van gondviselés is. Tehát, hogy ha valaki azt szeretné rajtam kívül, hogy én még éljek, akkor én nem tudom magam csak úgy tönkretenni, és akkor viszont cserébe illene figyelni erre, hogy vajon miért. Úgyhogy ez nagyon korán megjött. Csepel Tacskó, ez volt az első bicikli. 2 verziója volt. Ez a camping biciklire hajazott, csak egy ilyen kisebb verzió, amit nem lehetett összecsukni. Így, tehát megtanultam biciklizni. Pont mivel nem volt ennyire gyerekbarát a közlekedés, mint amennyire most, tehát hogy így nem kell szkafandert fölvenni ahhoz, hogy biciklizni indulj, és különböző, nem tudom én, védőruházatokat magadra, ennek ellenére túléltük. Tehát, hogy nem tudom én, 25%-os lejtőn Macskakövön is lejöttünk vizes úton biciklivel, és hát volt, akinek elszakadt a félbovdán, de ettől még itt vagyunk, és minden alkalommal beszélgetünk. De hogy nekem a biciklizésben a legnagyobb ilyen balesetem az nem tudom én 5-6 éve volt, hogy én ezt úgy hívtam, hogy a zöld bozót mögött vadászott rám a zöld Suzuki. Bicikli úton jöttem, és az öreg úr pedig nagyon meleg volt, én azt gondolom, hogy egy zavart állapotba került. Nem szabadna már, tehát hogy van egy bizonyos kor, ami fölött én senkinek nem adnék jogosítványt, minden tisztelettel az összes idős úrnak és hölgynek,
de ebben az állapotban neki nem szabadott volna autóba ülni, és engem a bicikli úton csapott el. És az egyetlen szerencse az volt, hogy viszonylag jól estem. De hogy ennek a Suzuki-nek az elején lebontódott, és az összes környékbeli így megrohamozta az öreg urat, és meg akarták verni, miközben én meg alig tudtam fölállni ebből az egész ütésből, és így próbáltam menteni az öreg urat, hogy ne bántsátok, engem ütött el, nekem nincs vele, majd leszámolok vele egy vendettában máskor. Most hívjatok egy mentőt. Most egy mentőt, ha hívnátok neki, én meg hazamegyek. Ettől viszont maradt egy ilyen egyensúlyzavarom, tehát most így a biciklizés az vicces dolog, úgyhogy most mert hogy ezen a hétvégén megyünk egy biciklitúrára, és abban maradtam az én drágámmal, hogy úgy megyünk el, hogy én most megpróbálok újra biciklizni, és majd beszámolok róla. Hát igen. Hogy sikerült. Fölhívlak szerda környékén. Hát ha hazaérsz, biztonság hazaérek. Jó, hogy nem egyedül. Én csak ennyit tennék hozzá. A vállalat irányítási rendszer, és nekem erről az jutott eszembe még, hogy most akkor, amikor nincs ilyen szoftverünk, akkor a vállalatot azért irányítja valaki, tehát hogy van egy vállalat irányítási rendszer, amit ügyvezetőnek hívunk, és van annak egy agya, egy feje, és akkor abban megy minden. De amikor elindul a cég fejlődése abba az irányba, hogy akkor legyen rendszer az ügyvezető fején kívül is, akkor azért első számú döntéshozónak, aki a leginkább tudná ezt drive-olni, csúnya angol szó, tehát leginkább tudná ezt a folyamatot vezetni, hogy most vezessük be ezt a szoftvert, azért az ügyvezető lenne. Mert hogy az ő fejéből, az ő tudásából építkezik elsőként egy ilyen rendszer. Na de akkor hol jön a képbe az informatikai vezető, vagy informatikus, vagy számítástechnikus, ahogy egy klasszikus adásban ezt kitárgyaltuk. Szóval hol jön, és milyen hierarchiában jön be? Tehát, hogy mondjuk ez mindenképp csak egy alárendelt szereplő lehet az ügyvezetővel szemben, vagy egy mellérendelt szereplő, vagy egyáltalán ő ezt csak addig kell, hogy kezelje, amíg megtalálja az FIT-et, és akkor utána kilép ebből, tehát hogy gondolkodtok ti erről? Amikor bementek meg hogy gondolkodnak az ügyfeleitek erről? Szerintem nagyon érdekes, hogy azt nem definiáltuk, hogy ki a számítástechnikus, az informatikai vezető, hogy ennek a fogalma... Amikor bementek, hogy hívják volna, tárgyalni, ezt leegyszerűsítem, amikor bementek tárgyalni, akkor a sarokban ülő nyűszítő embert bemutatják-e, vagy engedik-e szóhoz jutni. Igen. Ez de hogy én szerintem a szerepe az informatikusoknak definiált. Nagyon sokszor egy ilyen kisvállalatnál egyébként ezek kiszervezett szereplők, tehát egy külsős rendszergazda van, nagyon ritka, hogy belsős rendszergazda van, és akkor ezek az emberek alapvetően inkább a technológiába jártasak, és egy ilyen projekt az meg nem tudom, 2 adag technológia, és 8 adag folyamatszervezés, meg pszichológia, meg politika. Tehát, hogy nem biztos, hogy az, aki ott ül a sarokba, az egyébként erre van felkészítve. Legalábbis biztos, én, amit hogy nem, a 90%-ban, de akkor mire? Tehát, hogy pont az, hogy hol jön ő a képbe akkor, ha ő egyébként nem pszichológus, meg... De rábízzuk a projektet. Én szerintem a mi dolgunk ezt a gappet vagy nekünk, vagy valaki segít a vállalatnak, hogy ezt a projektet bevezesse, de hogy azok a szereplők, akik számítástechnikusok, vagy klasszikus rendszergazdák, nem tudom én, ők úgy vesznek részt a projektbe, hogy ők támogatólag, de nem irányítólag, ugye? Tehát nem ők lesznek a pszichológusok, nem ők lesznek, akik a konfliktusokat a két szervezet között helyre teszik, mert ők abban jók, hogy tudják, hogy hogyan kell a laptopot beüzemelni, a szervereket tökéletesre kalapálni, hogy az infrastruktúra jó legyen, hogy legyen mentés, de a projekt vezetési része az általában nem az ő komfortzónájuk, és akkor vagy az van, hogy nekünk, a FIT-nek, vagy valamelyik partnernek kell ezt megtenni, vagy sokszor vannak olyan vállalatok, akik ezt felismerik, és akkor vagy fölvesznek rá dedikált embert, vagy valaki ráteszik a sapkát, ha van, vagy behívnak minőségbiztosító szereplőket, vagy csak egy projektvezetőt, és azokkal együtt tudjuk ezt az utat végigcsinálni, mert szerintem ahogy mondtam, ez nem egy könnyű projekt, és kell a segítség. Kell a segítség, hogy a politikát feloldozzuk, hogy a konfliktusokat, hogy rávegyük Field, hogy ledokumentálja, hogy ebből egy jó értéket teremtsen. És a legrosszabb az, hogy itt mindig mindenkinek megvan a saját prioritás, és kell valaki, aki a tetejéről azt tudja mondani, hogy értem, hogy neked fontos a pricing, de ez most nekünk egy
alacsony prioritás, tehát ezt ma nem fogjuk megcsinálni. Oké, és akkor itt jön a következő kérdésem, hogy és kire is bízzák rá, miután végeztünk? Hunor, te ültél, azt mondtad, mind a 3 oldalon. Én, amit most látok a mostani oldalamon, mint ugye, hát disztribúció, tehát ez többé-kevésbé, tehát úgy tevőlegesen nem folyunk bele ezekbe a bevezetésekbe, hogy mi kimegyünk, és akkor ott majd megmondjuk a tutit, mert nem ez a Nem meg ti feladatunk. vezetitek a feladatmenedzsmentet. De a nap végén hozzám jön be a kérdés. Tehát, hogyha például most van jó és rossz is, tehát amikor nagyon jó, akkor meglepő módon volt olyan ügyfél, aki fölhívott, és azt mondta, hogy tök jót ajánlottam. Ez a ritkábbik, mert ugye a jónál nem szoktak szólni. Nem azért, mert nincs jó, hanem ha minden rendben van, onnan tudjuk, hogy minden rendben van, vagy nem szólnak. Tehát ha csönd van, akkor mindenki Ez is elégedett. kulturális egyébként, de errefelé. Dél-Amerikában szólnak, meg Spanyolországban, ott elmondják. Mi nem vagyunk ennyire temperamentumosok, csak ha nem jó, akkor azt viszont tudjuk. Tehát amit látunk, az most a Fitz-et vegyük, kimennek, és tehát maga a Business Central, meg minden, ami az ERP hatásköre, azt a Fitz csinálja. Az informatikus főleg azért gyakran előfordul, gyakrabban, mint hinnénk, hogy mennyi kiszervezett IT van. Tehát nem az ő belső embere állítja be a mentést, nem az ő belső embere kalapálja össze a szervert, állítja be a laptopot, teszi fel a Windows-t, meg stb., hanem erre van egy másik partner, aki jellemzően általában szintén HRP-s partner, és van, hogy vele is kapcsolatban állunk, és akkor olyan előfordulhat néha, hogy szia Hunor, nem megy ez a Navision, mit tudom én, licensz, mert mi van, és akkor ki a partner? Ja, ő, hát akkor beszéltek meg velük. Ez általában tök jól lemenedzselhető, ha pedig valahol olyan probléma van, hogy a laptop nem működik, azt meg nyilván nem a Gáborék fogják kivizsgálni, hiszen az meg nem. Hát valahol van egy ilyen kis territoriális felosztás, hogy ez az én ERP-m, ezt én csinálom, ez az én laptopom, ezt én csinálom. Az a jobbik eset ugye, amikor tök jól együtt tud működni a két department, de általában szokott működni, vagy legalábbis nekünk az a tapasztalat, ha nem működik, akkor nincs ERP vezetés. Mert addig nem jut el. Tehát ugye annyira, tehát azért egy ERP bevezetése az nem 2 hét, nem 1 hónap. Tehát ugye mondtál egy 3 évet. Nyilván az egy robusztus nagy cég, ahol nagyon sok mindent meg kellett nézni, de mondjuk egy kisebb vállalatnál is lehet egy akár fél év. Volt itt olyan vendégünk, aki garázscéget irányít, és egy ilyen bevezetésre azt mondta akkor, amikor én ott voltam a bevezetési oldalon, hogy 3 hét. Tehát aztán a végén egy sokkal nagyobb cég kezdte el auditálni, és mondták, hogy hát nem. Tehát, de szerintem az ő hanguk mélyebb volt, mint a bankrablásnál. Fiedónének, de hogy... Igen. De még egyszer, tehát, hogy oké, megvan, bevezettük, utána ki az, aki megkapja üzemeltetésre. Mit jelent az üzemeltetés? Tehát, ugye, és akkor itt visszakötnék arra, hogy felhős rendszer, tehát szerintem de egyébként alapvetően a Microsoft rendszerek nagyon, most nem azért, mert Microsoft foglalkoznak, hanem a tapasztalatom az, hogy azért nagyon ilyen hibatűrőek. Tehát azért viszonylag kevés üzemeltetéssel jól el tudnak működni ezek a rendszerek, de a felhős rendszerekben egyszerűen szignifikánsan jobb az élmény. A Microsoft felhőjében üzemeltetett vállalatirányítási rendszert, azt a Microsoft magának frissíti, magának auditálja, védi, a Microsoft 365 címtárára teszi be. Tehát én szerintem a klasszikus üzemeltetési feladatok, hogy nem tudom én, tuningolni kell, vagy hogy akkor upgrade-elni kell, ezek alapvetően most már be tudnak esni a gyártónak a doményába, vagy a feladatai közé, és akkor van a rendszergazdának az a feladatköre, hogy az informatikai biztonságot menedzselje, a felhasználókat fölvenni, az ilyen integrációkat elvezényelni, vagy projekteket a beszállítóval. Tehát ez lehet az, ami az informatikusnak a feladatköre lehet. És akkor vannak a folyamat változások, tehát szerintem az üzemeltetés körébe bele szoktuk érteni, hogy de hát ugye, amikor bevezetünk egy rendszert, akkor nincs vége. Ugye ez egy olyan batyú, amit viszel, ameddig megy a vállalat. És akkor az a kérdés, hogy ott a változtatásokat kiadja le. Hát egyrészt mindig ugye a gyártók jönnek elő az újabb verziókkal, mivel a Microsoft felhőjébe vagy, ha Microsoft felhőjébe vagy, akkor automatikusan megkapod az új feature-öket, az új termékfunkciókat. Mi itt ebbe azt tudjuk mellé tenni, vagy azt kell mellé tegyük, hogy mi eladjuk, megmutatjuk a felhasználónak, hogy figyelj, ezeket kaptad meg, nézd meg, hogy ezt mire tudod használni, vagy én egyébként már hallottam az együttműködésben, hogy erre lehet, hogy szükséged van, és akkor egy kicsit irányítottan tudok oktatni, vagy akkor jönnek a vevők azzal, hogy de mi most szeretnénk automatizálni a pricingot, mert most eljutottunk odáig, és akkor adjunk rá egy jó megoldást, és találjuk, hogy ez az ERP-be, a feladatkezelőbe kerüljön, vagy legyen low-code, no-code-ba, vagy nem tudom én, maradjon Philnél, aki kézzel toszogatja ezeket. És szerintem ez is az üzemeltetési feladatkör része, vagy hát odaértjük, vagy érdemes arról beszélni, hogy itt az út
az egy folyamatos változás, azért is, mert a vállalat is folyamatosan változik, és minden változik, amit megcsinálta 5 éve, az egészen biztosan már nem úgy működik. Zoli, ez válasz a kérdésedre? Részben válasz a kérdésemre, igen. Nem akarom. Adj rá egy választ te is. Nem szeretnék. Szerettem volna csak föltenni. Kitértem a válasz elől ezek szerint. Jó, csak így nem fogjuk megtudni, melyik része hiányzik a válasznak. De nem is kell. Igazából részben említetted, de hogy hagyjuk meg a partnernap élményét erre a válaszadásra. Tehát, hogy szerintem fontos kérdéseket feszegetünk abban, hogy ki mit ért informatikán, és ki meddig érzi a felelősséget ebben az informatikának adott feladatokban. Tehát nekem a negatív része jön, amiben miután átadásra kerül a rendszer, az informatika ki van belőle hagyva, de egyébként üzemeltetési szempontból például egy automata pricing funkciót miért nem vezet be az informatika, hiszen ezért van. Tehát én ezekből a helyzetekből szoktam olyan win-win szituációkat teremteni, ahol azért a vállalat vezetését is meg kell tanítani arra, hogy vezesse a cégét egy vállalati irányítási rendszer segítségével, amiben különböző szereplők vannak. Ez biztos, hogy ha nincs erre egy dedikált ember, akár belső, akár külső, akkor ez előbb-utóbb el fog jönni. Szerintem ebben maradhatunk, mert tehát nyilván most 5 fős cégben nem biztos, hogy akkora kár keletkezik, de ez arányos kárt okoz. Jó? Tehát, hogy ebben az Zolinak tökre igaza van. Itt a vége felé még, ha megengeditek, én elkanyarodnék, hogy eddig gyakorlatilag csak cégekről beszélgettünk, de hát azért itt más intézmények, közintézmények, oktatási intézmények szintén vezetnek be. Egyébként én úgy tudom, hogy ebben a szektorban is van jó sztoria Gábornak. Igen, tehát mi nagyon büszkék vagyunk egyébként, hogy egy viszonylag neves egyetemnél vezettünk be tulajdonképpen CRM ügyfélszolgálati rendszert, és itt gyakorlatilag 15 000 hallgatónak az életét tudtuk indirekt módon megváltoztatni, egy ügyfélszolgálati rendszer. Lehet promózni ezt az egyetemet? A Corvinus Egyetemről van szó, és nyilván nem egyedül csináltuk, de hogy egy nagyon-nagyon gyors, egy 3 hónapos bevezetés után egy partner segítség, vagy több partnerrel, meg a belső partnerekkel vezettünk be egy hallgatói portált, meg egy ügyfélszolgálati rendszert, tehát milyen az ügyfélszolgálati rendszer, a másik partner, meg a hallgatói portált, és ezzel így indirekt módon a hallgatóknak az élményét tudtuk megváltoztatni. Tehát itt minden egyébként nekem nagyon-nagyon tetszik ez az egész működés itt az egyetemen, hogy itt minden a hallgatóról szól. Főleg azért is, mert itt kezdtem a karrieremet ezelőtt 20 éve, és akkor azért nem pont ilyen élmények voltak nekem. Tulajdonképpen nem volt az hát amikor én ott rendszergazoltam, akkor nem a hallgatóról szólt minden, ezt akkor inkább magamból indulok ki. Tehát, hogy ott egy egészen más éra volt, és most annyira pozitív élmény, hogy egyébként a hallgató elégedettségét nézzük. A hallgató kérdőívet kap arról, hogy mennyire volt elégedett azzal a szolgáltatással, amit kapott a hallgatói ügyintézésről, hogy ez mennyire elégedett vele, ajánlaná egyébként másnak, és én azt hiszem, hogy abból, ahonnan én jöttem, hát nyilván azóta nagyon sok minden megváltozott, de hogy ahhoz képest egy óriási kontraszt. És az, hogy ehhez mi egyébként hozzá tudtunk járulni, és ilyen rapid módon, nyilván nekem a mellem is nagyon jól így domborodik, hogy akkor igen, ebben részt vettünk. Egyébként nyilván a rendszerek is olyanok, hogy egyébként egy ügyfélszolgálati rendszert így be tudtunk vezetni, és csak arra kell koncentrálni, hogy mi a te folyamatod, hogy ez hogy fog jól működni, és nyilván mellé tett az egyetem is, meg a partner is, hogy mitől lesz ez hallgatói élmény, és minden erről szólt. 3 hónapot bevezetni egy ilyen rendszert, ahol ennyi hallgatót szolgálunk ki, erre én nagyon büszke vagyok egyébként. Hát azért külön öröm, mert hogy minket elég sokan hallgatnak egyetemi körökből is, hála Istennek, hogy az Zoli is oktat, én is oktatok, tanulok, stb. Úgyhogy hát bízom benne, hogy ez fölkelti a jó értelemben irítséget, meg büszkeséget másokban is. És talán még egy utolsó kérdés belefér, nem? Hogy most nagyon sokat beszéltünk Microsoftról, meg egyéb felhő alapú dolgokról, de hát azért elég sok cégnél működik régebb óta vállalati irányítási rendszer, amik hazai fejlesztés és alapvetően nem felhő technológiákon kifejlesztett rendszerek. Hogy ezeknek szerintetek mi a jövője? Mit mondanátok azoknak a cégeknek, akik most ilyen szolgáltatnak, vagy ilyet vesznek még igénybe? Hogy ezek megmaradhatnak, vagy ezeket szép lassan háttérbe átfejlesztik az alapjaitól felhő alapra, vagy mi történik ezekkel a sokszor hazai fejlesztésű rendszerekkel? Akkor kezdem.
nekünk van több olyan partnerünk is, akinek van saját fejlesztésű, tehát nem is ERP, ügyvitel. Ugye ezt hogy tudom, tehát hogy értsük, hogy tehát milyen rendszerek vannak. Nálam az a számlázó program, tehát ott kezdődik, hogy kell egy számlázó, és gyakorlatilag ezt csinálom. Utána van egy ügyviteli rendszerem, ahol már némi készletet kezelek, van egy-két folyamatom, de igazából nincs sok minden. Utána jön a vállalatirányítási rendszer, és aztán az ERP. Hát nagyjából ezt így tudnám felrajzolni, és akkor körülbelül lefettük. Aztán ez változhat, nyilván ez egy egyéni vélemény. Van olyan partnerünk, ahol van minden ilyen saját fejlesztésű rendszer. Jellemzően ezek most, és jó a kérdés, amit feltettél, azt látjuk, vagy látom, hogy most jött el az elmúlt 1-2-3 évben, és most van előirányozva egy olyan paradigmaváltás, igazából technológiai váltás, ahol a régi kódokat, az on-prem teljes offline környezetet lecserélik, és átültetik egy teljes mértékben vagy teljesen felhős, vagy egy hibrid környezetbe. Az, hogy on-prem vagy felhő, tehát hogy föld vagy felhő, ez egy örök vita lesz Eastside, Westside. Annyira nem durva, de hogy nyilván mind a kettőnek megvan az előnye, meg a hátránya. A gyártóink teljesen egyértelműen a felhőbe nyomnak mindenkit. Tehát azt látjuk, az egy egyértelmű trend, hogy mindenki menjen a felhőbe. De ezek a hazai gyártók is, akiket mondasz? Ők fölültek erre a vonatra, és nem véletlen. Nem azért ültek föl erre a vonatra, mert nincsen egyéni véleményük, hanem azért, mert egyszerűen technológiailag, ugye Gábor elmondott az előbb néhány olyan érvet, hogy miért jobb a felhő, mint a föld. Nem csak abból, tehát sok mindent lehet ide rakni, pro meg kontra. A nap végén is azt látjuk, hogy mindig van az ügyfél, ahol meg az esetek nagy többségében van egy érzés a fejében, hogy itt a szerverem, itt akarom tartani, ezért a földön maradok. Ez változtatható, ha meg nyilván céges előirányzat, akkor azzal meg nem lehet mit kezdeni, de azt látjuk, hogy a saját hazai fejlesztésű szoftverek nagy részét is próbálják a felhős irányba átvinni, vagy legalábbis egy olyan megoldást kínálni, ahol ha te szeretnél bejelentkezni otthonról, akkor nem feltétlenül egy VPN vagy bármi, nyilván az már egy biztonsági kérdés, hogyha már ezt tovább visszük, de tehát mi most ezt látjuk. Szerintem biztos lesz földi rendszer, nem? Tehát, hogy azt nem hiszem, hogy ezt a kategóriát kiírtjuk, van olyan ügyfelünk, amelyik mindig jól jön egy NAS. Igen, az is biztos, meg hogy nyilván a PSF is előír bizonyos feltételeket, amiknek meg kell felelni. Tehát van olyan ügyfél, aki biztos marad a földön, de én azt hiszem, hogy én nem látom annyira vidáman ezt a helyzetet a magyar gyártóknál, hogy annyira mennének a felhőbe. Nem mondtam, hogy vidám. Nem, én azt hiszem, hogy nagyon sok, amennyire én látom, azért nagyon sok gyártó egyelőre maradt a földön, vagy maradt abban a technológiában. Ez egy óriási beruházás egyébként átgondolni, átmenni a felhőbe. Tehát én nem örülnék egyébként, ha nekem kellene saját vállalatirányítási rendszert konvertálnom felhőre, meg azt hiszem, hogy nem biztos, hogy lenne elég pénzem, hogy olyan szintű minőséget adjak, mint a Microsoft. Most tudom, hogy ez egy reklám helye, de hogy tényleg a Microsoft mellé tette a komplett auditálást, a komplett biztonságtechnikát. Tehát ha kapok egy titkosító vírust, akkor amiben biztos vagyok, hogy az én vállalatirányítási rendszerem ez nem lesz érintve. És azért nem kell izguljak, hogy a rendszergazdám elrontott-e valamit, vagy én, hanem ezt úgy kapom, hogy ez kvázi az előfizetés részeként, és én az utolsó egy hónapban bármilyen percre vissza tudok állni, és ezt megkapom. Tehát szerintem az a vállalat, ahol ez érték, már pedig ugye egyre többen vagyunk kitéve ezeknek a titkosító vírusoknak, támadásoknak. Ez egy fontos érték, hogy ezt a magyar gyártók meglépik-e, vagy nem, azt nem tudom. Remélem, hogy igen, mert szerintem a vevőknek szüksége van. Igen, de nem hiszem, hogy öröm egyébként most akkor erre átállni, és ez egy folyamatos beruházás, de ilyen, hogyha te vállalkozol. Ami biztos vagyok, hogy a Microsoft ezt így adja, tehát hogy ez egy nagy érték. Én kiegészítve ezt a gondolatot, én valahol most így a középtávon vagyok, vagy középtájon vagyok ebben a gondolatformálásban. Az a cég, ahol bekapták ezt a zsarolóvírust, mert volt ilyen az elmúlt időszakban sajnos, ott őket az mentette meg, hogy egyébként egy magyar fejlesztésű, de felhőben lévő rendszer volt már bevezetve, és nyilván a Magic Excel, ezt így a voodoo varázslathoz szükséges pénzcsináló Excel-nek egy darab kópiája azért megvolt már a vállalatirányítási rendszerben fölmásolva. Az, hogy most milyen időtávra kellett visszamenni, ez most részletkérdés, de a megmentésben jelentős szerepe volt annak, hogy van egy ilyen, és annak is nagyon jelentős szerepe volt, hogy az a fejlesztő az fölismerte, hogy neki felhőbe kell mennie. Azért itt jellemzően az itthoni szoftvereknek a kódbázisa, azért ez egy elég régi technológia.
előbb-utóbb, amit a Gábor is mondta, a technológia fejlődik, és a tükör nem hazudik. Tehát előbb-utóbb már nem fogod tudni ezeket a rendszereket egyrészt napra készen tartani, fejleszteni, és idővel azt gondoljuk, vagy azt látjuk, hogy a leves többe kerül, mint a hús. Onnantól kezdve meg, hát ugye két lépés van, tehát megtartjuk, és nem működünk jól, vagy fejlesztjük és kifizetjük, vagy kidobjuk. Tehát, hogy nem nagyon lesz... Ha már fill, akkor mormot a nap. Igen, akkor marmott a nap is, igen. Nekem még az itt eszembe, amit én megtanultam ebben a multiba, hogy ne üljünk fel arra vonatra, most ugye kicsit magam ellen beszélek, hogy akkor muszáj upgrade-elni. Tehát azért az a multi, az egy 30 éves technológiát üzemeltetett, és tudta az R2-es SAP-t mainframe-eken üzemeltetni, és el tudták dönteni, hogy ők nekik olcsóbb egyébként fölvenni a 60 éves programozó bácsit Dél-Afrikából, és még így is leüzemeltették, már nem volt a piacon olyan ember, tehát szerintem ezt is el tudja dönteni a vállalat, vagy a vállalat vezetője, hogy neki melyik az olcsóbb, upgrade-elek most, és ezen a vonaton ülök, vagy pedig egyébként megpróbálom ezt kezelni, ezt a helyzetet, vagy így, vagy úgy veszem a Pentium 2-eseket, meg megtartom Phil bácsit még a nyugdíjáról. Szóval ez egy vezetői döntés, ez nem egy IT döntés, és én szerintem ezt nem akarom, hogy emellett mondjuk ezt minden ügyfélnek elmondjuk, hogy döntsétek el, de az, ami biztos, hogy ha nem upgrade-eltek, egyre kevesebb partner lesz, aki ezt támogatja, az egyre rágább lesz, neked egyre nagyobb kockázatot kell kezelni. Dönts el az ügyvezető, hogy mi a jó mondás. Elmondod neki, és ő tisztában, tehát hogy legyen azzal tisztában, hogy működtetheti a jelenlegi régi verzióját is, mert van opció arra, hogy működjön, csak ez idővel sokkal kényelmetlenebb lesz. Amit néha a végfelhasználói beszélgetésekből leszűrünk, az az, hogy nincsen nagyon sok helyen információ. Ugye, amit te is kérdezted, mi az, hogy Dynamics, mi az, hogy BC, mi az, hogy Navision, nem tudjuk, és nyilván nem is ez a probléma, hiszen amiben nem foglalkozom, azt én sem tudom. És azt látjuk, hogy ez tök jó dolog, hogy például te elmondod neki, hogy upgrade-elj, nem muszáj, így is működhet. De nagyon sok helyen nincs ez, hanem upgrade-elni kell, különben ki kell dobni. Tehát, hogy ez azért az információ is egy fontos rész, hogy tudjon egyáltalán dönteni valami alapján. Bocs, hogy ezt mondom, de annyi bullshit-et olvasni, ami nem is bullshit végül is, mert igaz, mert tényleg igaz, hát igaz, a feltételekkel. Csak ugye így pontos, a feltételekről nem beszélünk. Tehát a büdös valóságról, hogy amit mondasz, hogy a mélyére ásunk. Tehát ennyire nem ásunk a mélyére, mert olyan dolgokat is ki fogunk ásni onnan, ami lehet, hogy nem fog tetszeni. De muszáj erről beszélni, mert az ERP bevezetés nagyon sok mindenem megbukhat, és nagyon-nagyon nehéz visszahozni egy olyan ügyfélnek a bizalmát, ahol már akár csak 5 millió forint, idézőjelesen ugye csak 5 millió forint elúszott egy elbaltázott bevezetésnél. És most nem mondtam egy nagy összeget mondjuk a Business Central árszínvonalához. A cégtulajdonosok üldögélnek klubokban és beszélgetnek egymással, vagy különböző rendezvényeken beszélgetnek egymással, és nagyjából azért 98%-os elégedetlenséggel nyilatkoznak az ERP bevezető cégeknek miközben egy picit lehet, hogy érdemes lenne leásni a mélyére annak a résznek, hogy tudtuk-e, hogy mire vezettünk be az ERP-t. Ugye mondtál jó példát, most nem akarom megismételni. Laci? Szerintem mára ennyi elég lesz belőlünk. Most vagy rábízzuk a közönségünkre, hogy gondoljuk tovább, vagy visszajöttök még, ezt majd megbeszéljük. Köszönjük szépen, hogy vállaltátok Gábor és Hunor a mai beszélgetést. Köszönjük szépen a lehetőséget. Köszönjük, itt voltatok.